need to learn, got that patriarchy game. Go ahead, skip the tutorial, a straight white fame on games before 26. Vendégünk ezúttal Gulácsi Péter, az 58-szoros magyar válogatott labdarúgó, a kiváló kapus, akinek a napokban jelent meg életrajzi kötete Csendben a csúcsra címmel. Tanult meg önmagáról ekkor valamit, amit korábban talán sosem látott olyan tisztán? Sok mindent, leginkább az, hogy én a futballtól független is egy értékes ember vagyok. A beszélgetés a kapuslét magányáról, a felelősség terhéről, a sérülések és újrakezdések lelki próbáiról szól, de szóba kerül az is, hogyan lehet megőrizni a hitet, a mentális egyensúlyt és az alázatot egy olyan világban, ahol a siker, a pénz és a hírnév gyakran eltorzítja az arányérzékeket. Nagyon sok futballista van, aki a hirtelen jött anyagi helyzet miatt nyilván elveszíti a kontrollt és elveszíti a mértékeket, ami főleg a későbbi életben egyébként rengeteg problémát tud nekik is okozni. A szóba hozott témák természetesen túlmutatnak a futballon, Gulácsi Péter erkölcsi döntéseit, társadalmi kiállásait és a hitelességhez való viszonyát is megvizsgáljuk, miközben az is világossá válik, hogy a sport igazi tétje nem kizárólag kupákban és trófeákban mérendő, hanem abban is, hogy hogyan marad valaki hű önmagához, miközben nap mint nap a győzelem és a felelősség keretei között éri az életét. Mert ki az, aki nem szeretne szeretetben, tiszteletben, elfogadás mellett élni? Ilyen ember szerintem a világon nincsen. Éppen ezért nem volt sose az bennem, hogy bárcsak ne tettem volna ezt a kijelentést. A kiváló sportoló személyében egy gondolkodó, erkölcsi döntéseiben is következetes embert fognak megismerni, aki tisztában van a siker árnyoldalaival, mégis minden körülmények között képes volt megőrizni a józanságát. Vendégünk tehát Gulácsi Péter. Csak a könyvbemutatóra érkezett most haza? Nagy részben igen, de összekötöttük nyilván egy családlátogatással is. Nyár óta nem voltunk itthon, és egyrészt ugye szüleinket, barátainkat meglátogatni, kisfiainknak is most találkozni az unokatestvérekkel, ez egy nagyon jó lehetőség volt. Ugye életvitelszerűen családjával Lipcsében él. Milyen gyakran vagy milyen ritkán térnek vissza Budapestre? Azóta, hogy a válogatottól visszavonultam, most ritkultak ezek a hazalátogatások. Az önnel készülő beszélgetés bevezetőjét és rövid életrajzi ismertetővel kezdem, ahogy mindig minden vendég esetében. Az 58-szoros magyar válogatott labdarúgó a német RB Leipzig kapusa Gulácsi Péter, aki Budapesten született 1990-ben, 35 éves. Szülei mindketten közgazdászok, két testvére közül nővére gyerekorvos, húga ugyan építészként végzett, de ötvös művész lett. Gulácsi Péter az ELTE 12 osztályos gyakorlóiskolájában, a budapesti Radnótiban járta az általános iskola első 8 évét, de mert 15 évesen Agárdra, az MTK Sándor Károly labdarúgó akadémiájára került, az ottani gimnáziumban kezdte középfokú tanulmányait, majd a Liverpool tartalékcsapatába igazolva a középiskola utolsó 2 évét már Liverpoolban teljesítette magántanulóként. 16 évesen írta alá az első profi futballszerződését, 17 éves kora óta pedig külföldön él, Salzburgban, Liverpoolban, jelenleg immáron 10 éve Lipcsében. Gulácsi Péter Magyarországon 2-szer volt az év labdarúgója, egyszer a német Bundesliga legjobb játékosa a kicker rangsorában, 2-szer a Bundesliga legjobb kapusa, és egyszer az osztrák-bajnokságban is a legjobb kapus ő volt. A Bundesligában 3-szor nyerte el a Fehér Mellény díjat, amely a legtöbb kapott gól nélkül lejátszott mérkőzésért jár a kapusoknak. Az U20-as világbajnokságon elért bronzérem elismeréseképpen 2009-ben ők lettek az év csapata, és csapattársaival együtt megkapták a Magyar Sportért Emlékérem aranyfokozatát. Gulácsi Péter angolul és németül beszél, felesége közgazdász végzettségű, aki manapság saját vállalkozását vezeti. 2 kisfia közül a nagyobbik, az idén kezdte az általános iskolát, kisebbik fia óvodába jár, mindketten folyékonyan beszélnek 3 nyelven, és természetesen már fociznak is. Hát gondolom nem nagy ráhatásra, apai ráhatásra, ugye? Ugye ők már beleszülettek ebbe a futball buborékba, amiben mi élünk, és én nyilván nagyon élvezem az, hogy ez így rájuk ragadt. Semmit sem erőltettünk, de azt nyilván szeretnénk, hogy sportoljanak, és örülök, hogy a
foci az ennyire bejött nekik. Ha stimmeltek az adatok, akkor kezdjünk is bele a beszélgetésbe, de előtte támogatóink még bejelentkeznek. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. OTP Travel. Mert biztosan utazik. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Ezúttal vendégünk Gulácsi Péter, a magyar labdarúgó válogatott egykori játékosa, a német RB Leipzig kapusa, akit több kiemelkedő nemzetközi kupaszerepléssel és Bundesliga sikerekkel a háta mögött Európában az egyik legmegbízhatóbb, legkiegyensúlyozottabb magyar sportemberként tartanak számon, és akinek a napokban jelent meg önéletrajzi könyve Csendben a csúcsra címmel. Miért látta elérkezettnek az időt ahhoz, hogy egy vaskos kötetben foglalja össze az életét, hiszen még csak 35 éves, a sportpályafutását ugye még nem fejezte be, tehát mi volt az oka éppen most a könyvírásnak? Beértem azért most már, ha mondhatom úgy, a sportpályafutásom, futballkarrieremnek szerintem az utolsó fázisába, ami nekem egy ilyen jó lehetőséget adott arra, hogy visszatekintsek egyrészt nyilván az egész karrieremre, az életemre, és nekem ez mindig volt egy ilyen célom, álmom, hogy szeretném ezt így egy könyvbe belefoglalni, amit majd később odaadhatok a gyerekeimnek, esetleg az unokáimnak, amiből más fiatal sportolók, vagy más pályát választó fiatalok esetleg tanulni tudnak, erőt meríthetnek. Ilyen céllal írta meg? Egyáltalán önmaga két kezével írta, vagy tollba mondta, és valaki leírta, megszerkesztette a mondatait? Tollba mondtam, Galambos Dániel volt a könyvnek az írója, de nagyon-nagyon szoros együttműködésben írtuk, rengeteget beszélgettünk, mi utána ketten a feleségemmel rengeteg dolgot esetleg javítottunk, vagy egy kicsit átírtunk, hogy még inkább olyan legyen, mint én vagyok. Gyerekként miért éppen a kapusposzt vonzotta? Volt ennek esetleg valami karakterbevágó oka is? Egy nagyon aktív kisgyerek voltam, és anyukámék ezért gondolták, hogy ha már oda költöztünk a BVSC pálya mellé 50 méterre, akkor próbáljuk ki a futballt. Nyilván már otthon is rugdostam a kertben a labdát, viszont valahogy nem tudtam ebben mindig hangyabajnak hívom gyerekfutballban úgy érvényesülni, mert pontosan a természetemből adódóan egy ilyen nyugodtabb, visszahúzódóbb, csendesebb típus voltam. Az elején úgy működött, hogy akinek épp aznap kedve volt a kapuba beállni, és feltette a kezét, ő lehetett aznap a kapus, és az egyik nap én is jelentkeztem, és amikor ott beálltam, és láttam a játékot magam előtt, átláttam az egész pályát, valamennyire nyilván az ember ilyenkor, pláne később már egy bizonyos kontrollt is érez a történések felett, és nem pedig csak a labda után szaladgál. Ez nekem nagyon megtetszett, hogy a labda az jön hozzám, nekem csak meg kell várni, és utána egy jó nagyot belerúghatok majd, hogyha kivédtem. Diplomás értelmiségi családból jött, mint ahogy azt az életrajzában úgy említettem is, sőt, gimnazistaként, ha jól olvastam, országos matematikai versenyeket nyert. Tanárai, ahogy szintén olvastam, szó szerint a szívükhöz kaptak, amikor úgy döntött, hogy ennek ellenére a futballkarriert választja. De vajon mit szóltak a szülei, amikor látták, hogy ez most már nagyon komolyra fordult, és lebeszélhetetlenül fordul a futball felé? Támogattak, de gyerekként nálunk volt egy ilyen kimondatlan elvárás, hogy a tanulás az első, amíg kitűnő vagyok, amíg a suliban minden rendben van, addig a foci is ugyanúgy mehet. Ez engem arra sarkalt, hogy még inkább effektív legyek az iskolában, tehát én nem bóckodtam, a szüneteket, azokat nyilván átfociztam, de az órákon odafigyeltem, jegyzeteltem, hogy a lehető legkevesebb időbefektetéssel kitűnő tudjak maradni. És kitűnős volt végig? Végig kitűnő voltam, igen. De annak idején azért otthon kapott olyan sugallatot, hogy a futball mellett azért valami komolyabb hivatást is kellene választania? Volt egy olyan egyességünk, hogy amikor az Agárdi Sándor Károly Akadémiára kerültem, és ugye ezáltal a tanulás egy kicsit a háttérbe szorult, akkor megegyeztünk, hogy egy pár éven belül megnézzük, hogy hol tart a futballkarrierem, és a tanuláshoz még mindig vissza lehet térni, úgymond, de a focit azt most kell megpróbálni a maximumot kihozni belőle, és végig is így kerültem erre a pályára. Amikor nézek egy-egy meccset, nagyon gyakran nem, mindig eszembe jut a kapus magánya. Pontosabban, hogy a kapus képviseli ugye az utolsó védelmi vonalat, ahol egyetlen
legapróbb hiba is végzetes lehet, miközben a játék nagy része távol zajlik tőle. Hogyan éli meg ezt az egyfajta magányt, kiszolgáltatottságot? Bizonyos fokig ez nem mentális teher? Aki ezt a posztot választja, annak tudnia kell, hogy mi jár ezzel a poszttal. Aki sebésznek megy, ugyanúgy tudja, hogy milyen következményekkel jár, mondjuk ha hibázik, milyen következményekkel jár, hogyha aznap nem a maximumot nyújtja. Kapusként ez a fajta magányot hátul nyomasztó tud lenni, de ezzel együtt kell tudni élni. A játék az nagyon sokáig tőlem függetlenül zajlik, és az adott pillanatban viszont 100%-osan kell nekem teljesítenem, játékba avatkoznom. De ez a Ghostnak is magának a szépsége, hogy egy-egy akciómmal nyilván a csapatomat meg tudom menteni a góltól, és nekem mindig is tetszett ez a fajta felelősség, de egy apró hibánkból is nagy probléma tud születni, el tudjuk veszíteni a mérkőzést. Ilyen téren jóval nagyobb felelősség van rajtunk, mint mondjuk a csatárokon, akiknek meg pont az ellenkezője van. 10 kihagyott helyzet után is egy gólt ha szereznek, akkor ők az ünnepelt sztárok. A mai futballban, ha jól figyeltem meg, de hát én csak egy ilyen laikus megfigyelő vagyok, egy kapusnak nem csak a védésekkel kell foglalkoznia, hanem a játék szervezésében, a csapat nyugalmának fenntartásában és a kommunikációban is ugye kulcsszerepe van. Ön szerint ezek a mentális és taktikai elvárások átformálják a kapus szerepét az elmúlt évtizedben? Teljesen. A kapus posztnak igazából a megújítója, talán 2 elég híres kapus, Edwin van der Sar, a holland válogatott és a Manchester United volt kapusa. Az első kapus volt, aki ezt a támadásépítés, lábbal való játékot, nyomás alatt rövid passzokat behozta a futballba. A második pedig Manuel Neuer, aki pedig angolt használva egy sweeper-keeper, az egy söprögetőként kezdett el funkcionálni a csapataiban, német válogatottban és a Bayern Münchenben is, ezáltal pedig a csapatoknak a játéka is megváltozott. Tehát az, hogy most már a kapus előre rúgja csak 60 méterre a labdát, ez nagyon kevés csapatnál működik, mert kapusként is hasonló technikai tudás kell majd, hogy nem mint egy mezőnyjátékosnak, hiszen bevonnak minket a labda kihozatalba. Viszont ezáltal nekünk is nyilván jóval nagyobb felelősségünk van, nem hibázhatunk, sem lábbal, sem ezekben a döntésekben, és ez a fajta kapu védése most már egy jóval komplexebb és nagyobb feladat lett. Amikor góllal bünteti a sors a kapust, ilyenkor a felelősség szinte automatikusan önre hárul, ahogy ezt említette is egyik korábbi válaszában. Hogyan tudja ezt kezelni, azaz megőrizni a belső egyensúlyt és a csapattársak bizalmát akkor is, amikor minden tekintet önre szegeződik? Nyilván az ember minél többször átél sajnálatos módon ilyen helyzeteket, annál jobban tudja kezelni. Nekem erre, és valószínűleg a legtöbbeknek az egyik legjobb módszer az, hogy abban a pillanatban kidobod ezt a jelenetet, tehát mint hogy kukába tennéd. És mintha meg se történt volna? Meg se történt volna, sőt, a legjobb módszer, ha elhitetted magaddal, hogy valójában te nem is hibáztál. A meccs után nyilván jön a valóság szembe, és az önelszámoltatás, tehát az már nyilván egy nehezebb szituáció, de meccsen belül kell tudni ezt a szituációt félretenni, vagy kidobni, és teljesen túllendülni ezen. És milyen belső mechanizmus segíti például önt abban, hogy egy hibázás után újra koncentrált legyen? Nehéz szituáció, mert kapusként egy-egy ilyen hibát kijavítani meccsen már nem nagyon tudsz. De onnantól már az a lényeg, hogy az a meccs az valahogy legyen egyben, él túl, csináld végig, és ehhez kell azért egy nagyon magas önfegyelem, egy nagyon magas koncentráció utána, viszont már rá vagy bízva a csapattársaidra, hogy a te hibádat kijavítsák, hiszen hogyha megfordítjuk a mérkőzést, nekem volt ilyen a karrierem során, akkor utána a te hibádnak a mértéke vagy a súlya is jóval kisebb. Mitől lesz valaki nem csak jó, hanem igazán nagy kapus? Magyarán mitől válik valaki nem csak technikailag kiváló sportolóvá, hanem olyan ember is, akiben a mentális erő, a jellembeli tartás és mondjuk az emberi méltóság egyszerre van jelen? Szerintem a mai futballban már az a lényeg, hogy ki az a versenyző típus, akit a stressz, a nyomás az nem agyonnyom, hanem még jobb teljesítményre serkent. És nekem a legeslegjobb kapusok, vagy a legeslegjobb élsportolóknak ez a legfontosabb tulajdonsága. Nyilván ez megint egy személyiségkérdés, egy tapasztalatkérdés, természetesen megvan ott mögötte a technikai háttér, a rengeteg edzés, a felkészülés, a beletett munka, de az nagyon sokaknál megvan. Viszont a legfontosabb, hogy a legkiélezettebb helyzetben a legjobbnak lenni.
Kit tart ön a magyar és a nemzetközi labdarúgás történetében nagykapusnak, egyfajta mondjuk úgy igazodási pontnak? Kezdeném a magyar futballal. Én ugye Grosics Gyula bácsinak az idejét, nyilván nem születtem még meg, régi videókat láttam, azt a fajta futballt a maival nem lehet összehasonlítani. Tehát ilyen téren példaképként említeni nehéz, mivel két teljesen más sportról beszélünk, de ettől függetlenül nyilván az aranycsapat sikerei, illetve az időszak meghatározó volt ugye a magyar futballban. Az újkori magyar fociban én úgy nőttem fel, hogy Király Gábor volt a magyar válogatott első számú kapusa, közben a Bundesligában védett, később a Premier League-ben, és hogyha nekem valaki azt mondta volna, hogy egy hasonló, sőt eredményekben, ha azt nézzük, egy még sikeresebb karriert tudok magaménak tudni, akkor mindenféleképpen elfogadtam volna. Mind a ketten védtük Európa-bajnokságon a magyar válogatott kapuját, ugye mind a ketten védtünk a német első osztályba, tehát ilyen téren rengeteg párhuzam van a mi karrierünk között, de teljesen különböző karakterek vagyunk. Ettől függetlenül nagyon-nagyon jó példa volt az ő útja, az ő karrierje ahhoz, hogy egy magyar kapus mikre lehet képes. Gondolkodott-e azon, hogy mihez kezdett volna, ha nem sikerül a profi sportkarrier? Ami engem érdekel, és matekból elég jó voltam, az építészet, és a mai napig egyébként érdekel az építészet, és talán ez lett volna az irányvonal, ami ha a foci nem jön össze, akkor az enyém lett volna. Életében egyszer sem hiányzott a magasabb iskolai végzettség, a bármiféle tudás elmélyítése, tehát a focin kívül? Nem, mert annyira beszippantott a futballvilága, és amilyen intenzív lett maga a futball is, és azáltal, hogy utána Salzburgban és Lipcsében is folyamatosan nemzetközi szinten, és egyébként a válogatottban is szerepeltem, időm és energiám se lett volna valószínűleg. Felesége, ahogy az életrajzában mondtam, diplomás közgazdász, nem az a tipikus futballfeleség. Okoz ez például önök között kiegyenlítetlenséget, vagy épp ellenkezőleg inkább inspirálja önt? Inspirál. Nekem ez mindig is nagyon fontos volt, hogy egy olyan személy van mellettem, akinek azért jóval tágasabb a látótere, aki mindig megtalálta önmagát, és mindig újítani tudott, és ez nekem nagyon inspiráló, és szerintem nagyon fontos is egy kapcsolatban, hogy ne csak nekem legyenek egyéni sikereim, hanem neki is ugyanígy, és megtalálta magát először egyébként a Red Bullon belül, majd utána pedig az egyéni vállalkozásaiban. Red Bullon belül mit csinált? Amikor Salzburgban játszottam, akkor a Red Bull Media House-nál a Red Bull TV-nek a beindításában segédkezett, és utána kerültünk Lipcsébe. Soha nem unta a focit? Az unni szó az nem a legjobb szó talán erre. Tud nagyon monoton lenni, főleg ha olyan csapatba játszol, ami nemzetközi porondon szerepel, és még jössz a válogatottba, az egy óriási nagy darálás tud lenni, ahol a foci élvezete el tud egy kicsit veszni. Tehát, hogy hogyha szombaton nyersz, és nem tudod kiélvezni azt a pillanatot, mert már fel kell venned a regenerációs nadrágot, meginni a séket, és másnap felülni a repülőre, mert repülsz a következő meccsre. Ez kimerítő tud lenni, ez az embert hosszú távon azért ki tudja zsigerelni. A másik pedig, hogy elveszíti valójában egy győzelem is azt az értékét, vagy azt az érzést, hiszen jön a következő feladat, és ebben azért el tud veszni az ember. Sok sportoló szerint a legnagyobb ellenfél nem is a másik csapat, hanem a saját elméjük. Hogyan alakította ki ön például a belső rutinját, azt a mentális felkészültséget, amellyel a mérkőzések nyomását elbírja? Nekem megvan egy ilyen fix program a mérkőzésekre való felkészülésben, ez már elkezdődik a meccs előtti este, egy vizualizációs gyakorlattal, mérkőzés jelenetek elképzelésével, tudnom kell, hogy milyen színű mezben játszom, nyilván a stadionokat ismerem, elképzelem az öltözőt, tehát hogy az ember így felkészül azokra a pillanatokra, amik másnap egyébként így érik. Ez azt jelenti, hogy elvonul mondjuk egy külön szobába, és akkor ezt így végig gondolja tisztán fejben? Igen, hát ez úgy néz ki, hogyha otthon játszunk, tehát hazai meccsünk van, akkor én ugye otthon alszom meccs előtt, de akkor már külön a vendégszobában szoktam, és ez lefekvés előtt egy 15 perces program, illetve ezt megismétlem meccsnapon még kétszer, de magában az öltözőben is megvannak ilyen apróságok, melyik sípcsontvédőt húzom fel először. A családom, illetve a gyerekek és a feleségem képe van ugye a sípcsontvédőmön, megpuszilom őket, mielőtt felveszem a sípcsontvédőm. A bal cipőmet veszem föl először, de utána a jobbat, de jobbat kötöm meg először, és utána a balt. És
milyenek a magyarázata? Ez megint egy ilyen apróság, ami segít. Mielőtt leveszem a jegygyűrűmet, azt is 3-szor megpuszilom. Van egy karkötőm, ami a családomat jelképezi. Az a kapuskesztyű alatt van, azt is meg szoktam meccs előtt 3-szor puszilni. Tehát, hogy nekem alapvetően a családi háttér, meg a család az egyik az ilyen legfontosabb támpontom ugye az életben, és valamennyire én mindig azt szoktam mondani, hogy ezt értük, és nyilván a mi jövőnkért, a mi életünkért is csinálom, nem csak saját magamért, és éppen ezért ez a fajta erő, amit ők adnak, ez a mérkőzéseken is segít. Kapusként ugye hátulról rálát az egész játékra. Mennyire érzi magát a csapat irányítójának, és hogyan kommunikál a védőivel? Ez az egyik legfontosabb feladatom, mert a kapusoknak nagyon sokszor megvan a lehetősége veszélyes helyzeteket megelőzni azzal, hogyha jól kommunikál, jó döntéseket hoz, jól helyezkedik. Nagyon hangosan kell tudni kiabálni, tehát én azért nagyon-nagyon hangosan tudok, mert 80 000 vannak a stadionban, és vagy épp az ember Dortmundban játszik az úgynevezett sárga fal előtt, ahol 35 000 vannak csak a kapu mögött, ott már 5 méterre se nagyon hallják a hangját az embernek, tehát tényleg hangosan kell. Erre még rájön az, hogyha egy multikulturális védelem van előtte, tehát nekem volt már olyan mérkőzés, ahol angolul, németül kellett egyszerre irányítani, sőt a válogatottban is előfordult már, hogy németül és magyarul irányítom a védelmet, tehát attól függően, hogy melyik játékosnak mit kell mondani, akkor igazítom az irányítást. De függetlenül, hogy nem ön a csapatkapitány, ez a pozíció az öné, a kapusé. Igen, a csapatkapitánynak nem feltétlenül a meccsen belül van a legfontosabb szerepe. Nyilván, mint csapat vezére, a viselkedésével, a teljesítményével a csapat élére kell állni. De a csapatkapitánynak főleg az öltözőben van nagy szerepe, a pályán kívül van nagy szerepe, hogy a csapatot mint vezér vezesse. Van különbség egyébként a között, hogy valaki jó játékos vagy vezető személyiség is a pályán? A kettő össze is tud függni. Ugye a magyar válogatottnál a Szoboszlai Dominik példája ez, aki nagyon fiatal lett csapatkapitány, mert egyébként a teljesítménye alapján teljesen megérdemli ezt a pozíciót, még akkor is, hogyha esetleg a személyiség fejlődésében még nem biztos, hogy ott tartott, ahol általában egy csapatkapitány, de ezzel a szereppel együtt ő tovább tudott fejlődni, és belenőtt ebbe a szerepbe. És tulajdonképpen a többiek azért fogadják el vezető egyéniségnek, akár csapatkapitánynak, mert a teljesítménye már arra predesztinálja? Igen, a teljesítmény az mindig az első és legfontosabb szempont lesz. Tehát teljesen mindegy, hogy valaki hány éves, hány meccset játszott le. A futball az arról szól, hogy minden 3 napban teljesíteni kell. Tehát, hogy az, amit a múltban tettél, vagy aki vagy, amit elértél, az egy bizonyos pontig számít, de valójában az adott meccsen nyújtott teljesítmény a legfontosabb. Valójában mitől függ egy csapat légköre? Mitől függ egy csapat szellemisége, az a kép, amelyet sugároz magáról? A karakterektől. Tehát, hogy olyan játékosoknak kell egy csapatot alkotni, akinek a személyisége passzol egymáshoz. És ez nem azt jelenti, hogy 22 ugyanolyan típusú embernek kell lennie, de egy ilyen szimbiózist kell kialakítania a játékosoknak egymás között, hiszen az a fajta csapaterő, ami a jó csapatokat jellemzi, az döntő tud lenni egy mérkőzésen. Tehát csak jó egyéni képességekből álló csapat, az nem lesz igazi csapat, hanem a személyeknek is passzolnia kell, és erre is rengeteg példát látunk egyébként a világfutballban, és erre egyébként a magyar válogatott is egy nagyon-nagyon jó példa, mert azért, ha megnézzük az elmúlt 6-7 évet, nagyon sokszor sikerült olyan ellenfeleket legyőznünk, akik papíron jegyzettebb játékosokból állnak, de nekünk mégis sikerült ellenük teljesen megérdemelten nyerni, mert mint csapat egyébként jobban funkcionáltunk. Erőt eszembe, hogy azt megkérdezem, ebben a mai futballvilágban mennyire maradt tere még az emberi kapcsolatoknak, az őszinte csapatszellemnek? A futball klub szinten az egy csapatsport, de közben egy egyéni sport is, hiszen minden játékos arra törekszik, hogy a lehető legjobb karriert fussa be. Emiatt nagyon-nagyon nehéz igazi barátságokat, szoros kapcsolatokat kialakítani csapaton belül, hiszen az ember mindig azt nézi, hogy az ő szituációjának, karrierjének mi a lehető legjobb következő lépés, vagy megoldás. Tehát mindenki a saját érdekeit nézi. Akkor igazából véve egy csapaton belül nagy barátságok nincsenek is? Haverok vannak, én így mondanám, akikkel az adott időben, az adott csapatban az ember kialakít kapcsolatokat, de nem kevés példa van arra, hogyha mondjuk egy-egy játékos elhagyja a csapatot, holott egyébként jó viszonyt ápoltunk, én utána vele soha az életben többet nem beszéltem. Esetleg a közösségi médián oda kommentelünk, vagy egy-két üzenetet váltunk, de az, hogy évek
múlva is találkozunk, ez ritkább. Kicsit az edzőkre térve, ugye tudjuk, hogy José Mourinho szinte minden nagy csapatot megjárt már az európai kontinensen, és jóformán mindenütt a játékosai buktatták meg. Az én véleményem szerint is egyébként Mourinho valóban egy elviselhetetlen és meglehetősen nagyképű alak, amire számos csapat játékosai úgy válaszoltak, hogy nem voltak hajlandók jól játszani. E tekintetben egybevág a tapasztalatunk? Amit az ember kívülről lát, az, hogy ő ugye a karrierjének az elején nagyon-nagyon sikeres volt, azzal a fajta focival egyébként, amit játszott annól a Chelsea-ben, később esetleg még a Manchester United-nál is. Portóval ugye bajnokok ligáját nyert. Viszont a foci is fejlődött, és szerintem az ő metódusai, az ő stílusa, az már nem feltétlenül az, amelyik irányba most a futball megy. Elavultak. Így is lehet mondani. És nyilván ez tud feszültséget kelteni. De az biztos, hogyha egy edző elveszíti úgymond az öltözőt, ha egy csapat nem hisz már abban a filozófiában, amit az edző képvisel vagy szeretne, akkor onnan nincs nagyon visszaút. Na pont ezt akarom kérdezni, hogy most a jelek szerint pedig a Real Madridnál fogják megbuktatni a játékosok Xabi Alonsót, a sikeredzőt, mert egész egyszerűen, hogy figyelem, nem hajlandók azt szerint a játékfelfogás szerint játszani, ami Alonsót sikeredzővé tette. Végül is ki az úr a csapatnál? Mitől függ az, hogy, ahogy mondani szokták, az edző elveszíti az öltözőt? Real Madrid azért a világfutballnak az tényleg a csúcsa, és hogyha ott a játékosok nem hisznek abban, amit az edző szeretne, vagy nem passzol hozzájuk, vagy nem szeretnék azt a filozófiát követni, akkor ez nyilván rengeteg feszültséget tud szülni. A Realnál ugye Carlo Ancelotti volt az előző edző, most Xabi Alonso személyében, aki hasonlóan nagy név, mint mondjuk maguk a játékosok, akkor ugye itt lehet egy ilyen belharc az egészből, hogy akkor ki az erősebb, viszont azért látni kell, hogy egy olyan fajta külső nyomás is van ezeken a játékosokon, tehát akár gondolok egy Vinicius Juniorra, vagy egy Mbappéről, nem teheti meg, hogy a Real Madrid mezét fölvesz, és nem 100%-ot nyújt. Az más kérdés, hogy mennyire hatékony a játéka, mennyire sikeres a csapat abban a szisztémában, amit ők játszanak, de azért azt 100%-ra tudom mondani, hogy olyan futballista még nem volt, aki kiment a pályára, és ne akart volna nyerni. Liverpoolban ön 52 alkalommal ült a kispadon, így testközelből tapasztalhatta meg a világklasszis játékosok játékát. Miért nem játszották Liverpoolban önt? Mert még nem voltam készen rá. Tehát azért azt látni kell, én 17 éves fiatalként kikerültem Liverpoolba, egy olyan csapathoz, aki az előző 3 évben 2-szer a Bajnokok Ligája döntőjében szerepelt, tele volt világsztárokkal, és egyszerűen az én szintem az még fényévekre volt attól, hogy én a Liverpool első csapatában pályára lépessek. Rengeteget fejlődtem, lépegettem szépen előre, és voltak olyan pillanatok, amikor erre lett volna lehetőség, ha egy kicsi szerencsém van, de én mindig azt mondom, hogy az életben semmi sem véletlenül történik, mert valószínűleg akkor is úgy kaptam meg a lehetőséget a top futballban, amikor erre készen álltam. De már önmagában az, hogy ebben a közegben készülhettem, fejlődhettem, az nekem rengeteg lehetőséget adott a későbbi pályafutásomhoz is. Egy teljesen más szintre emelt, hiszen onnantól én a Liverpool kapusa lettem, még akkor is, hogyha nem szerepeltem az első csapatban. De azt például ön kérte, hogy alsóbb osztályú csapatokhoz adják kölcsön? Volt, hogy én kértem, és volt, hogy a klub ötlete volt. Az elején, az első 3 évenben, amikor a spanyol vezetőedzője volt Rafa Benitezzel a Liverpoolnak, és spanyol kapusedzője, az volt az érzésem, hogy van egy terv, hogy engem hogy építenek föl, de amiután ők elmentek, ez a terv egy kicsit így megbomlott. Új edzők érkeztek, de nekik már nem az volt a céljuk, hogy fiatal játékos felépítsenek, és éppen ezért ott már volt, hogy én kértem a kölcsönadást, hiszen szerettem volna folyamatosan védeni, fejlődni, mert az edzés önmagában nem elég, tehát bármelyik fiatal játékosnak szükség van ezekre a meccshelyzetekre, a már említett tapasztalatszerzés miatt is, hiszen csak edzésekből nem fog tudni az ember tovább fejlődni. Én egy nagyon fegyelmezett, tisztelettudó és türelmes típus vagyok. A keleténél talán nem jobban? Szerintem pont egy egészséges türelem van bennem. Bíztam sokáig Liverpoolban, egészen addig, amíg 21-22 éves nem lettem, amikor azt mondtam, hogy oké, most elérkezett az a pillanat, hogy ez itt tényleg nem fog működni, nézzük meg, hogy milyen lehetőségek vannak, és akkor már én kértem a Liverpoolt nyilván, hogy engedjenek el. Összegezni képes volt azt, hogy mit tanult meg Liverpoolban, mit hozott magával ebből az időszakból? Egyrészt belekóstoltam a felnőtt futballba a kölcsönadások által, másrészt a világ legmagasabb szintjén edzhettem
világsztárokkal, akik világbajnokságokat, Európa-bajnokságokat nyertek. Egy Premier League top csapatának a kultúráját ismerhettem meg, az angol futball kultúráját ismerhettem meg, de a játékról önmagában a kölcsönadások által például azt megtanultam, hogy kezdjen el legyen az ember, vagy egy kapus főleg, egy új klubban játszani, hogyha lehetőséget kap. Tehát nekem van egy 5 meccses szabályom, hogy az első 5 meccsen nem kockáztatunk. És ezt később egyébként, mint Salzburgban, mint Lipcsében, amikor megkaptam a lehetőséget, akkor ezt tudtam érvényesíteni, használni, és be is vált, hiszen ugye a kapus, ahogy beszéltünk, a megbízhatóság, a kiegyensúlyozottság, az, hogy ne hibázunk, ez egy nagyon fontos pont. Viszont ha hosszabb ideig nem védesz, akkor nincsenek meg azok az automatizmusok még, amik mondjuk, nem tudom, 2-3 hónappal, 10-15 meccsel később. És amikor a másodosztályban védtem a Hull City-nél, akkor belecsöppentem egy olyan helyzetbe, hogy én az első meccstől kezdve mindent szerettem volna. Tehát aktív voltam, kijöttem, a necces passzokat megpróbáltam, de még nem voltam úgy játékban, és ezáltal többet hibáztam, és kikerültem a kapuból. És amikor újraindult a pályafutásom, ez volt az elvem, hogy az első 5 meccset azt le kell tutizni, hogyha nem hibázol, nyilván, ha olyan bravúrok jönnek, amikkel meccset tudunk nyerni, az extra, de ha nem hibázol, nem tudnak belét kötni. És utána, amikor megvan ez a fajta magabiztosság, automatizmusok, akkor onnantól már az ember el tudja kezdeni nyilván fölépíteni a játékát. Az, hogy Szoboszlai Dominik a Liverpool egyik sztárja manapság, sőt vezéregyéniség a Liverpool felnőtt csapatában, miközben ön Lipcsében maradt. Belegondolt-e, vagy belegondol-e időnként abba a kérdésbe, hogy mi lett volna, ha másként alakul néhány döntés vagy körülmény? Őszintén nem, mert én nagyon-nagyon boldog és elégedett vagyok a karrieremmel, büszke vagyok arra, hova eljutottam, ahogy eljutottam. A Dominik 17 éves kora óta ismerem, előtte már tévében nyilván láttam, ő egy kiemelt tehetség volt kiskorától kezdve. Tehát ő kiemelkedett a korosztályából, nem csak magyar szinten, európai szinten is. Nála ez valahogy mindig ilyen magától értetődő volt, hogy ő oda az európai top-top szintre el fog jutni. Tehát az ő úta egy kicsit más, mint az enyém. Én nem mondom, hogy nem voltam tehetséges, de én kemény munka által, fegyelem, alázat, kitartás által rengeteg nehézséget leküzdve jutottam el oda, ahová jutottam, és én erre nagyon-nagyon büszke vagyok. Tehát ön azt mondja, hogy ön inkább a szorgalmával meg a tudatosságával ért el, amit elért, viszont a Szoboszlaiban ott van egy olyan fajta ösztönös, mondjuk úgy zsenialitás, amely őt arra predesztinálta, ahová eljutott? És ugyanúgy rengeteg munka és szorgalom, de ez az ösztönös zsenialitás, ez ott van benne. És ez nem csak a futball tudásában, de valamennyire a személyiségében is ott van. Hogyha arról beszéltünk, az én személyiségem passzol ahhoz, hogy kapus vagyok, és a kapus poszthoz, az ő személyisége pedig passzol ahhoz, hogy egy kiemelkedett, nem szeretem azt a szót, szupersztár legyen, de neki ez az elejétől kezdve, ez valamennyire egy magától értetődő út volt, és erről fel volt készülve, és a mai napig nem roppantja össze. Azért a nemzetközi futballban ez a külső nyomás, rengeteg futballista kezd egyébként erről megnyílni, hogy esnek depresszióba, hogy gondolkoznak esetleg a visszavonuláson nagyon-nagyon korán, mert ez nagyon-nagyon tudja az embert nyomasztani. De ő erre született, vagy így nevelték, de ő erre fel volt készülve az elejétől kezdve. Szóval soha nem mérte össze magukat, hogy neki miért igen, nekem meg miért nem? Nem, abszolút nem. Sőt, igazából én tudtam, hogy egy egészen különleges karriert futhat be. Az ön példája nyomán is eszembe jutott az a szempont, hogy voltaképpen mennyire bizonytalan a focisták élete, 3 szempontból is. Egyrészt ugye heteket, hónapokat, sőt, sokszor egy teljes évet hagynak ki sérülések miatt. Amikor például 2022. októberében ön súlyos sérülés szenvedett, a jobb térdében elszakadt az elülső keresztszalag, majd a műtött térdét még egy igen ritka bakteriális fertőzés is megtámadta. Nem tartott-e attól, hogy valaki betölti a helyét a csapatban? Dehogy nem, sőt, be is töltötte igazából. És pontosan ez az a pont, ami egyébként hozzátartozik a mindennapi életünkhöz, ez a fajta harc a posztodért, mert hogyha én elveszítem a pozíciómat, a helyemet, az hosszú távú következményekkel jár nyilván az én karrieremre, akár az én egzisztenciális helyzetemre is, és ez a fajta bizonytalanság, ez ott van mindenkinek a karrierjében. Egy sérülés
Az én esetemben a szerencse az volt, hogy 32 évesen jött egy ilyen hosszabb sérülés. Ha ez 19 évesen jött volna, akkor valószínűleg a karrierembe került volna, mert nem tudtam volna a következő lépéseket megtenni. Egyébként a riválisom abban az időszakban nagyon-nagyon jó teljesítményt nyújtott, és volt egy fél éves szakasz, amikor én már egészséges voltam, de ő tovább védett. És mi segítette át a bizonytalanság, illetve a tehetetlenség több mint fél éves időszakán? Ugye nekünk azért az egónk, futballistáknak azért elég nagy. Tehát nem tudnánk ott állni 60-70 ezer ember előtt, hogyha ne lenne ez a fajta egoizmus bennünk. Mi tündökölni akarunk itt a Rivalda fényben. Viszont egyik pillanatra a másikra veszítettem el mindent, ami volt, a státuszomat, a szenvedélyemet, a hobbimat, az életemet, a karrieremet, és ugye ez nem olyan, hogy erre valaki felkészít vagy megtanít, hanem ezt meg kell élned. És azt megéltem, és ezen rengeteget kellett dolgoznom. Tanult meg önmagáról ekkor valamit, amit korábban talán sosem látott olyan tisztán? Sok mindent, leginkább az, hogy én a futballtól függetlenül is egy értékes ember vagyok. Eddig akkor éreztem magam értékesnek, hogyha jól teljesítettem. Ha jól teljesítettem, akkor én egy értékes apukának éreztem magam, akkor én egy értékes férnek éreztem magam, akkor én egy jó labdarúgónak éreztem magam, de hirtelen kihúzták arról a futballt, és ott voltam, hogy oké, de akkor én most mit érek valójában? És ezt valahogy helyre kellett magamban tenni. Volt olyan pont ebben a periódusban, amikor akár elgondolkodott azon is, hogy visszavonul? Azon, hogy visszavonulok, nem, de azon, hogy nem fogok tudni visszatérni arra a szintre, abba a státuszba, amiben voltam, mert őszintén nem hittem benne, hogy vissza tudok kerülni. És el kellett telnie igazából egy olyan 3-4 hónapnak, hogy már edzésbe visszakerüljek, hogy azt érezzem, hogy oké, na most már tényleg igazán jó vagyok, hiszen a kihagyásom az ugye 1 éves volt, azért ez nagyon-nagyon hosszú idő, és nem megy egyik napról a másikra, hogy az ember utána így visszarázódik, és ahogy ez igazából megvolt újra ez az érzés, akkor újra jött ez az éhség is a futballra, hogy na, én most már tényleg védeni akarok. Folytatva még a focisták bizonytalan életét, ahogy én látom, mennyire fenyeget vagy visel meg lelkileg egy focistát, például az, hogy kimarad a csapatból, mert az edzője éppen más felfogás szerint képzeli el a csapat játékát. Ilyenkor mit tud tenni a játékos a reménykedésen kívül? Nem lehet például ebbe belekeseredni? Bele lehet. Nekem ilyen téren egyébként a posztom az szerencsés, mert egy edzőváltásnál azért ritka az, hogy mondjuk a kapusodat kiveszed, csak akkor, hogyha a teljesítményt az nem stimmelt. Viszont, hogyha partvonalon kívülre kerülsz, ha az edző nem számol veled, az egy nagyon-nagyon rossz érzés, nagyon nehéz érzés, amire kétféle reakció van, meg lehet sértődni, és nyilván tudod vágni a fejeket, meg edzésen kimutatni, az, hogy te frusztrált vagy, hogy te elégedetlen vagy, kontraproduktív, és egyik edzőnél se fog semmit elérni vele, vagy azt mutatod, hogy a frusztrációdat beleteszed a munkába, beleteszed abba, hogy még többet adsz edzésen, azt sugárzod, hogy én játszani akarok. Ez az egyetlen út. De hogyha ez még mindig nem működik, akkor nyilván az ember elgondolkodik egy klubváltáson, vagy hogy milyen más opciók vannak, de nagyon sok olyan játékos láttam, aki az első reakciót ego, nyilván a sértődöttség miatt az első reakciót választotta, és senki nem jött még be. A harmadik bizonytalansági tényező pedig az átigazolás. Csak hogy az egyik legismertebb példát említsem, ugye Philippe Coutinho 5 évig volt a Liverpool alapjátékosa. Azt hiszem ez akkor volt 2013-18 között, amikor ön még ott volt. Őt imádták, nagyra tartották, de amikor a Barcelona kinyújtotta érte a kezét, megőrült, valósággal megőrült neki. A Barca volt ugye a non plus ultra, mindenáron el akart menni oda, végül Klopp beadta a derekát, elengedte a szövetségi kapitány, de a Barcelonába egyszerűen befutcsolt. Nem játszatták, nem felelt meg nekik, és kispadozott. És tönkrement ezzel a karrierje. Végül azt hiszem talán Brazíliába vonult vissza, oda volt kénytelen visszamenni játszani. Tehát mennyire kockázatos a csapatváltás? Mert azért ezen is nagyon el kell gondolkodni, még egy klasszisnak is. Nyilvánvalóan, hogyha valami működik valahol, az nem garantált, hogy az máshol is fog. És rengeteg példát láttunk egyébként erre. Vannak olyan klubváltások, és nyilván, hogyha most a Coutinho esetében ez egy szívügy volt igazából, és azért mondhatjuk, hogy a Barcelona, a Real Madrid azért a futball csúcsa, még esetleg... Ön is így látja? Hogyha szóba kerül a Real Madrid meg a Barcelona, akkor azért általában ez a két spanyol csapat számít a foci megkérdőjelezhetetlen csúcsának, ugye? Presztízsben szerintem igen. Például én mindig így vizsgáltam meg minden szituációt, amikor
klubváltásra volt lehetőségem, nekem mindig 3 kritérium volt. Az egyik a szakmai előrelépés, a másik az anyagi feltételeknek a javítása, a harmadik pedig az életvitel, az életünknek a drasztikus javulása. És hogyha én a Lipcséből a Real Madridba tudok igazolni, de ugyanennyi pénzért, akkor én ezt meg fogom tenni, mert akkor a szakmai, illetve az életviteli szempontokat tartom esetleg szem előtt. Voltak lehetőségeim, ahol el tudtam volna menni Sevillába, ahol jobb idő van, de szakmailag és anyagilag nem jártam volna jobban, vagy volt olyan lehetőségem, ahol el tudtam volna menni például Dortmundba, ahol lehet, hogy presztízsben egy kicsit jobb klubhoz tudtam volna igazolni, de az összes többi más aspektusban nem lett volna ez előrelépés, de én nagyon-nagyon értékeltem mindig azt, ami van nekem. Szerintem nagyon hiányzik manapság az emberekből az, hogy azt is értékeld, amit van. Én Lipcsében megtaláltam a saját utamat, a saját boldogságomat, és ráadásul a családom is, akkor nekem nem kell mindenáron azt keresni, hogy hol van még az a nüansznyi, amit ebből ki tudunk facsarni, hova tudok még elmenni, egy picit több pénzt keresni, hanem egyszerűen abban lenni, és azt kiélvezni, ami van. Szerencsés természet maga, hogy ennyire józan. De ha már egy igazi focistával van dolgom, hadd kérdezzem már meg a bírói önkényről, hogy nem mondjam a bírói csalásokról. Mennyit változtatott a bíráskodáson, a videóbíráskodás? Mert nekem időnként az az érzésem, hogy még így is vannak komoly téves ítéletek. Vannak, szerintem a bíráskodásnak nyilván segített és jót tett, a futballnak nyilván nem. Tehát ugye azt a fajta eufóriát, amit egy-egy gólnál régebben átéltünk, hogy tudtuk, hogy az gól, bíró nem fújt bele, lehetett ünnepelni, az ugye most megszűnt, mert mindig ott van az emberben, hogy ez történt-e valami olyasmi, amiatt nem adják meg a gólt. De ugyanúgy, amikor kapunk egyet, azért ott van még ez a halvány remény, hogy hát előtte valami volt, és les volt, szabálytalanság, bármi miatt nem adják meg. A bíróknak ez óriási nagy segítség, hiszen azok a nagyon-nagyon durva jelenetek, amikor egy-egy les helyzetet elnéznek, amikor egy-egy durvább szabálytalanságot nem látnak gól előtt, azok talán kivesztek a futballból. De ugyanúgy szubjektív marad néhány ítélet, néhány szituációnak a megítélése, viszont ez ugyanúgy nehéz. De még egy dolgot akartam szóba hozni, a sajtó kérdését. Ugyanis nyugaton a játékosok valóságosan a sportsajtó keresztüzében élnek, ha jól figyelem. A legkisebb hibáért is leszedik róluk a keresztvizet, temetik, valósággal temetik a játékosokat, aztán lehet, hogy a következő héten pedig mennybe menesztik őket. Ezt például meg lehet szokni? Meg, de leginkább ki kell zárni. Tehát nagyon ilyen médiumokat, újságokat, webportálokat szerintem nincs olyan játékos, aki olvas, legalábbis magáról. Nem olvass el, amit írnak magáról? Ritkán. Megvan az egy-két sajtóorgánum, amit mondjuk elolvasok, meg aminek egyébként adok is a véleményre, de egyébként ők nagyon reálisan is látják. Például ugye az említett Kicker, ugye az a legnagyobb német futballportál, ők is osztályoznak, jönnek ki a meccsre, tehát képben vagyok nyilván a rólam alkotott képről, de utána ennél sokkal mélyebbre menni szerintem nem érdemes, mert az embernek az energiát emészti fel, nyilván, ha negatívat olvas, akkor az már érzelmeket vált ki belőle, és ez egy olyan folyamat, amiben el lehet szerintem veszni, de nekem nagyon fontos az, hogy én a kapusedzőmmel kielemezzem a dolgokat. Ha kell, egyébként nyilván a mentálkócsommal, a sportpszichológusommal átbeszéljük ezeket a dolgokat. Van egy olyan köröm, akinek adok a véleményére, és ez sokkal fontosabb, mint az, hogy mit írnak kívülről. És akkor jussunk el a szurkolókig, mert azért az is egy nagyon fontos kérdés. Voltaképpen ugye minden futballcsapat mellett van kisebb vagy nagyobb, többnyire egyébként nagyobb szurkolói tábor. Mitől függ az, hogy a drukkerek, vadak, rombolók, gyűlölködők lesznek, vagy szívbéli szurkolók, akik ugyan énekelnek gúnydalokat az ellenfélről meccs közben, mert azért ez van, de ez belefér végül is a versengés szellemébe, viszont alapjában rajonganak a csapatukért, és nem a másikat akarják megsemmisíteni. Ez mitől függ? Ez egy kulturális kérdés szerintem. Tehát én mondjuk a Németországból indulok ki, ott is vannak ultrák, ott is engem is, hogyha most idegenbe védek, megdobálnak néha pénzérmével, néha hotdoggal, akármivel, tehát ott sörrel leöntöttek már. De én azt valahogy nem bánom, mert teljesen az érzelmeket a futballból kivenni nem szabad, és nem is tenne jót a sportnak. Tehát ez a csöndben ülünk, és mintha színházba mennénk, szerintem ez megölné nyilván a futballt. Ahol ugye a probléma van, és meg kell húzni a vonalat, azok nyilván a kirekesztő dolgok, a rasszizmus, a faji megkülönböztetés. Tehát, hogy vannak olyan dolgok, ami viszont nem fér bele.
Ha már ezt említette, a magyar foci válogatott mérkőzésein gyakran jelenik meg erőteljes nemzeti szimbolika, még súlyos vereségek után is, de a csapat, a válogatott akkor is a B közép elé vonul, és szívre tett kézzel elénekli a himnuszt. Ön hogyan viszonyul ehhez a rituáléhoz, különösen annak fényében, hogy a szurkolótábor egy része politikailag markánsan szélsőséges? Nem lát ebben ellentmondást ez a csapat? A futballnak azért van egy nagyon-nagyon fontos összetartó ereje, egy kohéziós ereje. A válogatott hazai meccsein ugye 65 000 magyar együtt, egy célért, politikai nézetektől függetlenül együtt tud szurkolni. Szerintem az egy nagyon-nagyon pozitív dolog. Tehát az, hogy együtt elénekelni a himnuszt, az, hogy a B közép előtt vagy az egész stadionban, azt szerintem egy különleges dolog, ami valljuk be, szerintem Európában csak nálunk van. És én ezt egy jó dolognak tartom egyébként, mert ez is csak ezt a fajta összetartozást erősíti. De milyen példa az a futballszerető józan közönség és a meccsre kivitt gyerekek számára, akik szép számmal azért ott vannak a válogatott meccsein, amikor a szélsőséges, irredent, a soviniszta, agresszív szurkolók adott esetben banánt vágnak például az ellenfél színesbőrű játékosához, mert azok majmok, vagy például a világ egyik legjobb játékosát, Ronaldót szimplán lebuzizzák. Szóval miért nem merül fel a válogatott tagjaiban a példamutatás és a felelősség kérdésén esetekben, hogy nem erősítjük azzal ezt a tűrhetetlen magatartást, hogy ezen szurkolók elé járulunk, és szívünkre tett kézzel himnuszt éneklünk velük együtt? Ezeket az eseteket szerintem együtt a szövetséggel próbálja egyébként a csapat is a stadionból kizárni, ebben nincs tolerancia, a másik pedig ez által egyébként a csapatot is büntetik, hiszen ugye zártkapus mérkőzéseket, rendelező a pénzbüntetéseket ró ki ugye az MLS-re. Ez amúgy javult az elmúlt években. Ettől függetlenül vannak azért olyan rigmusok szerintem, ami még elhagyható lenne, viszont a törekvés az ott van, ami nyilvánvalóan nagyon-nagyon nehéz, hogy ez ugye a tábor adja a válogatott szurkolásának a ritmusát, a menetét, és ez az, ami utána az egész stadiont igazából életre kelti. És itt kell megtalálnunk szerintem azt a fajta középutat, hogy ne legyünk szélsőségesek, ne legyünk kirekesztőek, de ettől függetlenül a hangulat az maradjon meg a stadionban, és erre megy szerintem folyamatosan a törekvés az MLS-nek is, erre van a törekvése a csapatnak is, de a kettő dolgot szerintem tökéletesen el kéne választani, azt, hogy a kirekesztő dolgokat a stadionból kitiltani, és minimalizálni, és megszüntetni, és ettől függetlenül azokat a ránk jellemző összetartozást erősítő dolgokat pedig megtartani. A feladat az, hogy ne menjünk át azon a határon. Aztán itt van a másik probléma, a magyar futballra sokak szerint a Kádár korszakhoz hasonlóan ma is erőteljes a politikai befolyás, ami ránehezedik. Hogyan lehet sportolóként megélni ezt a sajátos viszonyrendszert, különösen akkor, amikor egy-egy sportsiker igen gyakran politikai értelmezést is kap. Mire gondolok? Mennyire terhes úgy futballozni itthon, hogy a magyar miniszterelnök számára a labdarúgás személyes és szenvedélyes ügy, és a válogatott teljesítményét az ő szűnni nem akaró, aktív, nem ritkán proaktív közreműködése kíséri. Ez a fajta külső nyomás, hiszen tudjuk jól, hogy ugye alapvetően a sportba, illetve a futballba mennyi állami pénz jut, ezért szerintem ez okozhat nyilván konfliktust vagy külső nyomást, hiszen azok, akik itthon futballoznak, ugyanúgy csapatokban játszak, ugyanúgy kapják a fizetésüket, és ők nyilván nem tehetnek arról, hogy ez a pénz ez most honnan és hogy kerül oda. Nyugat-Európában ugye piaci alapon működik a futball, éppen ezért ez a kérdés, ez abszolút nem merül fel, itthon sokkal inkább, viszont ettől függetlenül azok a játékosok is, akik itthon futballoznak, ugye a maximumra törekednek, a lehető legjobb teljesítményt akarják nyújtani, és ebből a sportból szeretnének megélni. De a kérdés az, hogy mennyire terhes így futballozni, hogy a miniszterelnök folyamatos figyelme rá nehezedik a futballra, a magyar focira. Nyilvánvalóan tudjuk jól, hogy a miniszterelnöknek fontos a futball, és amit mi a futballban átéltünk fejlődés mondjuk az elmúlt 10 évben, az futballistaként az, hogy egy ilyen stadionban játszhatunk mondjuk hazai pályán, az, hogy ilyen körülmények között készülhetünk, az mindenféleképpen a
nekünk futballistáknak egyébként az egy nagyon pozitív dolog. Tehát azt mondja ezzel, hogy az a rengeteg támogatás, amit a hazai futball kap az államtól, Orbántól, ezért ezt elviselik a focisták? Valamiért elve alapján? Mi nyilván, amit érzékelünk, az infrastruktúra fejlődése, az a körülmények javulása, az a lehetőségek. Itt a magyar válogatottnál minden olyan szakmai, technikai háttér jelen van, ami top teljesítményhez szükséges, ezt mi mind megkapjuk, és nyilván ezáltal is tudunk egyébként jó teljesítményt nyújtani, tehát mi ezt nyilván érzékeljük, de itt inkább szerintem egy nyomás lehet azzal kapcsolatban, hogy mennyi pénz áramlik a futballba. Jó, értem a választát. Már másra térve, a modern futballban, ha jól látom, a pénz, a hírnév és a média zaja sokszor elnyomja a játék lényegét. Ön mit gondol, mi maradt meg a futball lelkéből? Ahogy én gondolom, a futball lelke valaha talán a játék önmagáért való örömét jelentette, illetve a másik, hogy a közösséghez tartozást, meg a tiszteletet és alázatot a másik iránt, és fontosabb volt minden pénznél, hírnévnél és külsőségnél. Futballistának lenni már egy kicsit más szerintem. Nagyon rohanó világ, gyorsan történnek a dolgok, de szerintem kívülről nézve a pénz szerepe az, ami nagyon-nagyon megnőtt. Sokkal több meccs van, ezáltal szerintem egyébként ez a színvonal rovására is megy, és nyilván a játékosok egészségi állapotának is akár a rovására megy. Ezáltal, hogy sok meccs van, a játékosok többet akarnak keresni, ezáltal még több pénzre van szükségünk, ezáltal még többet kell játszani, és talán ez emiatt el tudja veszíteni az ember az érdeklődését a futball iránt. Tehát, hogy most már nem az van, hogy várunk egy-egy mérkőzést, hanem bármikor benyomjuk, futballmeccs van a tévében. És talán ez az, ami szerintem nem biztos, hogy a jó irány, de ugye ezt is a pénz diktálja, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy az új generációt mennyire fogjuk tudni így a futballal lekötni, hiszen tényleg ez most már egy ilyen mindennapi lett, mint a reklámok. Más kérdeztem, Péter. Én azt kérdeztem, hogy nem veszített el a futball a lelkét pont attól, hogy ezek a tényezők, javarészt a pénz, a média, a hírnév, ez dönt el mindent. Szerintem nem feltétlenül, mert azért, hogyha az ember élőben kint van a mérkőzéseken, akkor ezt át tudja élni. Tehát az igazából a savaborsa a futballnak, hogyha az ember a stadionban van, akkor szerintem ezt az összetartozás érzést, ezt érzi. Az, hogy utána ugye most itt a pénz, a felhajtás, esetleg a külsőségek, ez az, amiatt az embersége, ez a közelsége elveszhetett talán a futballnak, de a stadionban lévő élmény, vagy hogy az ember kijön a stadionba és megnézi a mérkőzéseket, és ezt a közösségi élményt átéli, szerintem az nem változott. Nem szeretnék demagógnak látszani, de mégiscsak szóba hozom, nyilván ön is jól tudja, hogy egy olimpiai bajnok kajakos vagy tornász 10 évnyi munkával sem keres annyit, mint egy középszintű focista egy hónap alatt. Ön szerint ez a sportpiac logikája, a tömegvonzás ára, vagy egy mélyebb társadalmi torzulás tünete? Alapvetően a piac határozza meg szerintem, hogy milyen irányba megy nyilván a futballnak a pénzügyi helyzete, és ugye, hogyha megnézzük akár az elmúlt 10 évet, vagy összehasonlítom mondjuk azzal, amikor én még Liverpoolban voltam, és akkor ott mik voltak a top fizetések, és ma mik a top fizetések, akkor már a között ugye ég és föld van. Hát ha ezt említette, bocsánat, hogy félbeszakítom, majd folytassa a választát, hogy utána olvastam, hogy éppen Liverpoolban az átlagkereset heti 120 000 font, ami körülbelül 52 millió forintnak felel meg hetente, de vezetőjátékosoknál 150-350 000 font a heti fizetés, ami már 65 és 152 millió forint ugyancsak, tehát hetente, és ez csak a klubtól kapott bér, reklámpénzek ebben még nincsenek is benne. Igen, viszont ez a jéghegy csúcsa, tehát nem arról van szó, hogy minden futballista ennyi pénzt keres, hanem aki eljut a jéghegy csúcsára, ami egyébként az adott esetben a Liverpool, vagy a Real Madrid, vagy a Bayern München, akkor nyilván ilyen pénzekről beszélünk, de eszméletlen teljesítményre van szükség, hihetetlen munkabírásra, nyomás elviselésére, teljesítő képességre, amit a piac határozott meg, hiszen ezeket a játékosokat, ezeket a termékeket, akkor ugye így mondom, millióan követik minden egyes megmozdulásukat, minden egyes pályán kívüli pillanatukat, és ennyi az értékük igazából. Tehát azt mondja ezzel, hogy a futballisták fizetése a valódi társadalmi értéküket tükrözi, illetve inkább a szórakoztatóipar logikáját követi, ahol a figyelem nagyságrendje határozza meg az értéket. Hogyha azt nézzük, hogy filmsztárok akkor mennyit keresnek, vagy egy-egy filmért mennyit kapnak, ugye ott is eszméletlen összegek vannak,
A társadalmi szerepünk, vagy a társadalmi pozíciónk nem adná ezt nekünk, hogy mi ennyi pénzt keresünk, mert nyilván a mi személyünk nem áll bárki fölött, tehát mi nem vagyunk jobb emberek, nem tudunk többet, csak egy olyan hivatást végzünk, amit utána millióan vagy milliárdok néznek meg tévében, és ez generálja igazából ezeket a pénzeket. És például a hirtelen jött horribilis anyagi bőség nem torzítja el a focisták arányérzékét. A több 10 és akár 100 milliót érő luxusautókra gondolok, amikkel járnak, a feltűnő ékszerekre, vagy a menő designer ruhákra, amiket magukra öltenek, mintha nem csak a siker, hanem a státusz demonstrálásának is eszközei lennének ezek. Ön szerint tükrözi ez a mai futballvilág mondjuk úgy mentális állapotát, vagy csacsiság ezt gondolni? Tükrözi. Szerintem ennek egy nagyon fontos pontja az, amit említett, hogy ez a kifele faló mutatása igazából a státusznak, az elért sikereknek. Szerintem azzal nincs semmi baj, hogyha valakinek van valami szenvedélye, ami lehet egy autó is ebben az esetben, lehet egy óra, lehet bármi más, ami mondjuk egy gyerekkori álma volt, célja volt, és megvan az anyagi helyzete ez, hogy ezt meg is vegye, szép helyekre utazzon. Itt nyilván az a kérdés, hogy ezt mennyire akarjuk kifele mutogatni, és miért tesszük meg ezt valójában. Nagyon sok futballista van, aki a hirtelen jött anyagi helyzet miatt nyilván elveszíti a kontrollt, és elveszíti a mértékeket, ami főleg a későbbi életben egyébként rengeteg problémát tud nekik is okozni. Erre egyébként ma már nagyon sok specialista, nagyon sok tanácsadó van a futballisták körül, tehát ez egy veszélyes világ, de nagyon nehéz megtalálni szerintem a mértéket, hiszen ha belegondolunk, hogy milyen korán, milyen összegeket lehet már futballistaként keresni, szerintem erre nagyon nehéz felkészülni, és nagyon nehéz éretnek lenni ilyen fiatal korban, ilyen anyagi helyzetben. Igen, pont ez a kérdés, hogy miként lehet megtalálni a józanságot és az önazonosságot ekkora anyagi és társadalmi nyomás közepette. Erre vonatkozóan például volt és van önnek védelmi mechanizmusa? Én azért az első, úgymond komolyabb szerződésemet 26-27 évesen írtam alá Lipcsével, ahol már komolyabb összegeket kerestem, amivel az ember már a jövőre nézve is tud építkezni. De én 19-20 évesen nem kerestem olyan pénzeket, hogy az ember azzal igazán durva dolgokat tudott volna csinálni. Egy olyan családból is jövök, ahol azért a tervezés, az átgondoltság, az anyagi szituációnak a kezelése az egy alapvető dolog. Apukám gazdasági igazgatója volt a Richternek sokáig, tehát valamennyire azért a pénzügyi dolgokat magammal hoztam. Ilyen téren nem kellett saját mechanizmus kialakítanom, hogyha jó környezete van az embernek, az tud segítséget jelenteni, de ugyanígy tud egy rossz környezet rossz irányba vinni. Ha nem tévedek, javítson ki, ha igen, önök 10 éve például ugyanabban a házban élnek. Lipcsében igen, ugyanabban a házban lakunk, azért is egyébként, mert a számunkra tökéletes házat megtaláltuk 10 évvel ezelőtt, passzol az életünkhöz, nagyon-nagyon szeretjük, de valóban lehetett volna nagyobbra, szebbre, újabbra cserélni, de ez minket úgy sose motivált. Ugye a gyerekeink születésük óta itt laknak, ez számít igazából nekik az otthonuknak, és ettől megfosztani őket csak azért, mert valami szebb és jobb és újabb, azért nem akartuk. Egyébként hogy van a hírnévvel? Inkább megtiszteltetésként kezeli, vagy némileg tehernek tartja? Zavarja, hogy ismertségem miatt a magánélete is így úgy célkeresztbe kerül? Nem zavar, mert én is voltam fiatal labdarúgó, amikor felnéztem más játékosokra, és tudom azt, hogy mit jelent egy-egy kisgyereknek, egy-egy rajongónak az, hogyha mondjuk váltok vele pár szót, megállok egy képre, aláírok egy labdát, és szerintem ez hozzátartozik. Tehát az ember, hogyha eljut erre a szintre, akkor tudja jól, hogy ez vele jár, és szerintem ezt a fajta örömöt megadni másoknak, ebből táplálkozni is lehet. Nyilván, ami már nem fér bele, az, hogyha ez átmegy egy ilyen zaklatásba. Mondjuk mediterrán országokban már nem annyira könnyű futballistának lenni, tehát ott már tényleg az, hogyha az ember elmegy egy étterembe, oda jönnek az asztalhoz, fotózkodnak, paparazzi fotók, szerintem ez már az a szint, ami nem fér bele, de nyilván az ismertség nem csak a futballban, az manapság ezzel jár. Lipcsében kíméletesek a szurkolók? Abszolút. Ha bemegyünk a városba, egy-két fotóra esetleg megállítanak. Van egy alapszabályom, hogy a házunknál nem fotózkodom, tehát hogyha valaki, Isten oda jönne a házunk elé, és ott szeretne, ott nem, de megvan erre a lehetőség az edzőközpontnál, vannak nyílt edzéseink, ahol a szurkolók ott lehetnek, illetve a városban is bármikor megállok.
Itt tartunk egy rövidke pihenőt, addig támogatóinknak adom át a terepet, majd feliratkozás ügyben röviden kérem a türelmüket, és aztán alig 1 perc múlva már folytatjuk is Gulácsi Péterrel. Mágikus számok. 3 út, 1 életérzés. Juke, Qashqai, X-Trail. A Nissan Európában legnépszerűbb crossoverei csupán 7.777.777 forinttól. Rendkívüli ajánlat. Csak most! A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Mielőtt folytatjuk mai témánkat, hadd küldjek egy rövid biztatást. Ha tetszik önnek ez a beszélgetés, meg jó néhány a korábbi podcastjaink közül, és szeretne értesülni a következőkről is, kérem, iratkozzon fel csatornánkra. A feliratkozás nem kerül semmibe, viszont ezzel nem csak támogatja munkánkat, hanem biztos lehet benne, hogy nem marad le a legfrissebb tartalmainkról sem, hiszen a feliratkozottakat a YouTube automatikusan értesíti. Kell, hogy tudják, a visszajelzéseik, a kulturált hangnemben megírt kommentjeik, de feliratkozásaik is, illetve ha megosztják tartalmainkat barátaik, ismerőseik között, mindezek igen sokat jelentenek nekünk, a többi között azért is, mert segítenek, hogy még jobb tartalmakat készíthessünk. Köszönjük, hogy rendszeresen velünk tartanak, a figyelmük és bizalmuk a legnagyobb elismerés számunkra. Folytatjuk a beszélgetést Gulácsi Péterrel, 58-szoros labdarúgó válogatottal, a német RB Leipzig jelenlegi kapusával. A profi sportban csak a teljesítmény számít, ön viszont többször kiállt amellett, hogy a sportolónak nem csak gépnek, hanem embernek is kell maradnia. Hogyan lehet ebben a számok, gólok uralta világban megőrizni az emberi érzékenységet, és nem elveszni az őrületes teljesítménykényszerben? Én olyan környezetből jöttem, olyan családi háttérrel rendelkezem, olyan családi háttérből jön egyébként a feleségem is, ahol azért más dolgok is fontosak az életben. Ha az ember önző és csak saját magát nézi, vagy saját magára koncentrál, akkor ezt az érzékenységet el tudja valamennyire veszíteni, de ha ebből kilépünk, egy kicsit elemelkedünk, és azért tágabban látjuk a dolgokat, akkor nem tudunk elmenni szerintem bizonyos dolgok mellett. Szeretünk utazni, ugyanígy a világot megismerni, látni, a különböző kultúrákat, embereket. Nyitottak vagyunk nagyon sok mindenre, és szerintem ez a kulcs annak, hogy ez a fajta érzékenység megmaradjon, mert hogyha csak igazából erre a világra, erre a futballvilágra koncentrálnánk, abban nyilván az ember valamennyire ezt el tudná veszíteni. Na jó, akkor mondom konkrétan. 4 évvel ezelőtt ugye nagy figyelmet kapott, amikor csatlakozott a Családos Család civilek által kezdeményezett kampányhoz, kiállva amellett, hogy minden gyereknek joga van szerető családban felnőni, függetlenül attól, hogy a szülők milyen neműek. Miért tartotta fontosnak, hogy véleményt nyilvánítson ebben az ügyben? Mi volt a célja azzal a bizonyos bejegyzéssel, amit tett? A célunk igazából az volt, hogy egy erkölcsi és társadalmi témában, ami számunkra egyébként fontos, ahol úgy éreztük, hogy a mi értékeinkkel esetleg szembe mennek a dolgok, ott megszólaljunk, hogy egy gyermek egy szerető családban nőhessen fel, annál fontosabb dolog nincsen. A nővérem rengeteg gyermek otthonban dolgozott, nyilván látta az ottani helyzeteket, ezért nekünk is egy minimális rálátásunk azért volt a dolgokra. Szerintem ezt az esélyt elvenni tőlük, ez nem politikai kérdés, hanem egyszerűen egy erkölcsi kérdés, és mi sosem szerettünk volna ebből politikai témát csinálni. Az, hogy ez fel lett kapva, és így lett felkapva, az nyilván már nem a mi kezünkben volt, viszont maga az üzenet, amit szerettünk volna közvetíteni, az számunkra fontos volt, hiszen olyan értékeket próbáltunk ezáltal is közvetíteni, meg a mai napig közvetíteni, meg a saját gyerekeinknek is egyébként átadni, mint amiket mi is hozunk otthonról. Ez a szeretet, az elfogadás, az egymás iránti tisztelet, a nyitottság, amik mentén mi is élünk, és ennek mondott ellent igazából az, ami történt. Számított arra az indulat áradatra, ami ezt a nyilvános kiállását követte? Ha teljesen őszinte vagyok, nem.
de annak volt egy online verziója, ahol ez a téma az nagyon felkapott lett, ezzel nagyon sokan tovább csürték, csavarták, de nekünk nem volt már erre ráhatásunk. Nem mondom, hogy könnyű időszak volt, mert rengeteg támadás is érte miatt, de a válogatottban úgymond itthon ezt nem annyira érzékeltem, keveset voltam itthon, de mondom, az online felületeken ezzel szembesültem. Ahogy visszakerestem a korabeli sajtót, az esetet követően a magyar válogatott szurkolóinak egy része folyamatos kritikával illette az ön teljesítményét a pályán is, és egyre erősebben fogalmazódott meg a nyilvánosságban az a kívánalom, hogy ön helyett a Ferencváros kapusának, Dibusz Dénesnek kellene a válogatott kapujában állnia. Dibuszról lehet tudni, hogy nyíltan vállalja, hová tartozik, ezzel persze semmi baj nincsen, de az akkori szakkommentárként működő Rutka János, egykori ugyancsak válogatott focista, mivel nyilvánosan támogatta önt, illetve a kiállását, őt rövid időn belül például menesztették állásából a Spiller TV-től. Aztán megszólalt kiállása kapcsán természetesen a magyar miniszterelnök is, azt hangoztatva, hogy Gulácsi az ellenkező irányba tett nyilatkozatot, és minden ilyen vita megbontja a csapategységet. Ugyanakkor Marco Rossi szövetségi kapitány tiszteletben tartotta az ön véleményét, legalábbis kívülről ez így látszott. Nekem legjobban egyébként a 24.hu felületén megjelent Fehérek közt egy Gulácsi című publicisztika tetszett, melynek szerzője azt hangoztatta, hogy Gulácsi Péter lett a NER éra első élsportolója, aki többre értékelte a saját morális integritását, mint a közéleti politikai semlegességgel megvásárolható népszerűségi listát. Egyébként nagyon sokan személyesen is gratuláltak a kiálláshoz is, az értékekhez is, amiket közvetítettünk, mert ki az, aki nem szeretne szeretetben, tiszteletben, elfogadás mellett élni. Ilyen ember szerintem a világon nincsen. Éppen ezért nem volt sose az bennem, hogy bárcsak ne tettem volna ezt a kijelentést. A focista társai, akár a magyarok, akár a németek szóltak ezzel kapcsolatban önhöz? Valamit kommentáltak? Lipcsében a klubom nem is tudta, hogy én ezt ki fogom posztolni, tehát ők erről utólag értesültek. Egyébként az a szellemiség, az a gondolkodásmód, amit a klubom képvisel, az ezzel teljesen egybefügg. Ugye ezt is sokszor megkaptam, hogy ezt a klubom nyomására kellett kitennem, ami abszolút nem így van. Ez egyszerűen a mi döntésünk volt a feleségemmel, ez a mi meggyőződésünk, ez a mi értékrendünk, gondolkodásmódunk. Itthon ugye sokáig nem is volt válogatott összetartás, és mire egyébként újra találkoztunk a csapattal, ez a téma már azért eléggé lecsengett, és sose volt téma egyébként a csapaton belül. És mit szólt a családja, a szülei, a testvérei, aggódtak, vagy inkább büszkék voltak önre? Büszkék voltak, mert ahogy mondtam, ezek olyan értékek, amiket mi is otthonról hozunk, és amik mellett mi is felnőttünk, és amit mi is tovább szeretnénk adni a saját gyerekeinknek. Ugyanígy a testvéreim, az ő környezetük, tehát a mi közeli baráti körünk ezt teljesen normálisnak gondolta, és hasonlóan gondolkodik mindenről. Egyébként a minap láttam egy interjút Jennifer Lawrence híres amerikai színésznővel, aki még Donald Trump első elnöki ciklusa alatt rengeteget kritizálta ugye az elnököt, és most a második ciklus alatt ezt nem tette, és megkérdezték, hogy miért, és azt mondta, hogy mert az az érzése, hogy bármilyen személyes véleményt, értékrendet, gondolatot át akar adni a világnak, az az érzés, hogy csak olajat önt a tűzre, és hogy ez a fajta szakadék, ami most már így az emberek között kezd megnyílni, hogy minden, amit csinálunk, ezzel a szakadékot tovább nyitjuk. Ez tényleg nagyon nehéz, hogy hol van az a pont, ahol nyilván te kiállsz a gondolataidért, az értékeidért, de nem akarsz feszültséget szítani, nem akarsz embereket ellened állítani, sőt igazából a munkásságod ellen se szeretnél, de közben pedig nem akarod elveszíteni önmagadat, és a véleményedet továbbra is képviselni szeretnéd. Ez most akkor azt jelenti, hogy ha újra ilyen ügy előállna, akkor ugyancsak kiállna, vagy már nem állna ki? Mert ezeket mind megfontolna, amiket az imént említett. Most már azért egy más helyzetben vagyok. Én akkor ugye a magyar válogatottnak a tagja voltam, és az Európa-bajnokságra készültünk, viszont azt tiszteletbe kellett tartanom, és tiszteletben is tartottam, hogy van egy nagyon fontos nemzeti érdek, van egy nagyon fontos csapatérdek, hogy mi sikeresek legyünk ezen az EB-n, amit ráadásul a történelem során először hazai pályán játszhattunk le, ami egy nagyon-nagyon különleges dolog, és az, hogy most
ott van egy olyan játékos a csapaton belül, aki mondjuk maga ellen fordítja a közvéleményt, az nyilván az valami egy részét, az nem feltétlenül fér bele az adott helyzetben. Éppen ezért én a válogatott karrierem alatt sosem nyilvánultam meg, és sosem reagáltam egyébként erre a témára, ami egy tudatos döntés volt, pontosan ezért, mert nem szerettem volna ezzel bárkinek támadó felületet adni az én személyemben, mint válogatott kapus, és ezáltal a válogatottra, de most már sokkal szabadabban tudok akár más témákban is megnyilvánulni, mert ez a fajta kötelességem, akkor így mondom, hogy a válogatott vele, az, ahogy visszavonultam, megszűnt. A válogatott tagságról kicsit emiatt is mondott le, tehát mindaz a keserűség, amit a drukkerek vagy a szurkolók egy része kifejtett negatív véleményként az ön szemével kapcsolatban, az úgy rakódott le önben, hogy el akar távolodni a válogatottól? Nem, sőt, igazából ez az egész utána lecsengett, de két nagyon fontos indokom volt. A legeslegfontosabb a családom, amit ugye emberek nem nagyon látnak, hogy milyen kevés időt vagyunk mi otthon futballisták. A fiaim cseperednek, 4 és 6 évesek, szükségük van az apukájukra, hogy otthon legyek. Rengeteg időt töltöttem távol, az összes fontos pillanatról lemaradtam az életükben, és ezt nem szerettem volna tovább. Ez volt az egyik, a másik pedig, hogy azért a hosszú sérülésemből is rengeteget tanultam, próbálom a fizikai terhelést is nyilván úgy beosztani, hogy ne kerüljek még egyszer olyan helyzetbe, hogy esetleg egy ilyen hosszabb és súlyosabb sérülést szenvedek. És ez volt a két fő indok, ezt el is mondtam, és meg is indokoltam. Visszatérésem után is védtem az Európa-bajnokságon 2024-ben Németországban, ahol éreztem a szurkolók támogatását, és azt, hogy ott vannak mellettem. Visszatérve a megnyilvánulására, illetve a közéleti aktivitására, arra mi a magyarázata, hogy azért sokan az élsportolók közül nemigen követték az ön példáját? Szóval mi lehet az oka annak, hogy általában az élsportolók ritkán szólalnak meg társadalmi igazságtalanság ügyében, miközben sokan éppen tőlük várnák el, hogy példát mutassanak és kiálljanak fontos ügyek mellett? Szerintem pont azért, mert nem szeretnék azt, hogy a sportteljesítményük ezáltal más megítélést kapjon. Talán pont az én példám meg is mutatta, hogy mit tud ez az egész kiváltani, és ez nem biztos, hogy egy jó példa volt egyébként a sportolóknak, hiszen az a fajta, nem tudom, ilyen média támadás, vagy online felület támadás, ami mondjuk engem ért, azt szerintem lehet, hogy sokakat el is retten mondjuk egy hasonló kiállástól. Az, hogy már több mint 18 éve külföldön él, a sokféle nemzetközi tapasztalat szerepet játszhatott az ön szemléletformálásában, hogy rájött arra, hogy attól, hogy nem mindenki egyforma, csak színesebb lesz a világ, tehát megtanulta értékelni a sokszínűséget és a nyitottságot? Szerintem igen. Az ember, amikor külföldre kerül, és egy új környezetbe, és ő az idegen, és egyedül a tettei alapján ítélik meg, és be tud illeszkedni egy idegen környezetbe, azt szerintem megint csak mutatja, hogy kellene a világnak működnie, mi alapján kéne egymást megítélnünk, hogy kéne működnünk egymással. Nekem nincs előítéletem senkivel szemben, én valakit meg szeretnék ismerni, és az alapján nyilván eldöntöm, hogy az ember nekem szimpatikus vagy nem szimpatikus, a tettei alapján, de sosincs bennem az, hogy előítélettel néznék bárkire is. Hogyan látja ma Magyarországot Németországból nézve? Változtak vagy romlottak a hazai viszonyok? Nagyon nem látok bele, hogyha őszinte vagyok, ahhoz túl kevés időt töltök itthon, hogy ezt igazán meg tudjam ítélni. De csak olvassa a magyar sajtót. Olvasom a magyar sajtót, nyilván rengeteget beszélünk barátokkal, családdal, és ami szerintem alapvetően egyébként nem csak Magyarországon, hanem lassan mindenhol ugye problémává válik ez a fajta szakadék, hogy az emberek kezdenek egymástól eltávolodni, nagyon éles az ellentét, ugye akár a két gondolkodásmód között, hogy mi lenne igazából a jó irány a világnak, és szerintem ez a fajta feszültség, ezt egyre jobban lehet érezni a mai társadalomban, az emberekben, és ez mindenféleképpen valami, ami szerintem ijesztő a jövőre nézve. Az, hogy ez mit fog szülni, azt nem tudom, de itthon nyilvánvalóan mindenki tisztában van most a politikai helyzettel, a választásokat, de ha azt vesszük, azért Lipcsében egy nagyon kiváltságos életet élek, hiszen egy kiemelt szereplő vagyok akár a városban, rengeteg olyan dologhoz van elérésünk, ami kiváltságnak számít. Az biztos, hogy amit ugye sokszor olvasok itthoni médiumokban is, hogy Németországban mi a helyzet, abszolút nem igaz, tehát egy teljesen kulturált, rendezett, biztonságos városban, környezetben lakunk,
nagyon jó egészségüggyel, nagyon jó oktatással, a gyerekeink mind a ketten 3 nyelven beszélnek, és otthon érezzük ott is ugyanúgy magunkat, ahogy annó gyerekként itthon éreztük magunkat. Minek tekinti magát magyarnak, vagy egy olyan európai és világpolgárnak, aki sokféle kultúrában otthonosan mozog? Magyarnak, aki sokféle kultúrában otthonosan mozog. Én büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok, én büszke vagyok arra, hogy ebben az országban születtem. Én mindig is nagyon büszkén képviseltem egyébként Magyarországot külföldön is, és engem magyarként fogadtak el külföldön, bárhol voltam, Ausztriában, Angliában, Németországban, bármilyen előítélet nélkül, szimplán azért, aki vagyok. Viszont szeretem Európának a sokszínűségét, szeretem a világnak a sokszínűségét, szeretem azt, hogy ezeket a kultúrákat megismerhettem, de örülünk annak, hogy a gyerekeink ilyen környezetben nőhetnek föl, és éppen ezért nyilván még nem tudjuk, mit hoz a jövő, de az is elképzelhető, sőt, nagyon-nagyon valószínű, hogy külföldön fogunk maradni, de ettől függetlenül büszke vagyok a származásomra, és büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok. Ha már a gyerekei többször szóba kerültek, mit gondolna arról, ha gyerekei is a futball felé törekednének, hiszen ugye az életrajzból kiderült, hogy 4 és 6 éves koruk ellenére már is fociznak. Segíteni őket ebben akár kapcsolatokkal vagy tanácsokkal, esetleg még anyagilag is? Segíteném, de ugyanaz lenne a szabály, mint ami nálam is volt, hogy a tanulásnak menni kell, arra kell a hangsúlyt fektetni, és amíg az a suliban minden rendben van, és amíg olyanok az osztályzatok, addig a foci is mehet mellette. Jelenleg óriási futballőrület van otthon, engem ez valamennyire nyilván büszkévé tesz, hogyha ezt a pályát választják tehetségesek, és eljön az időpont, amikor hasonló döntési helyzetbe kerülnek, mint ahogy esetleg én voltam, akkor ugyanúgy fogom őket támogatni, vagy ugyanúgy fogjuk őket támogatni, mint ahogy az én szüleim is támogattak engem. Otthon milyen nyelven beszélnek a gyerekekkel? Magyarul. De nemzetközi óviba jártak, ott angolul, illetve a környezetük miatt németül is megtanultak. A kisfiunk most már német általános iskolába ment, ahol hát 2 nyelvű oktatás van, de most egyelőre főleg német, de angol is mellé fog majd csatlakozni. Mind a 3 nyelven, hál' Isten, folyékonyan beszélnek. Mi a legnagyobb luxusuk az életben? A legnagyobb luxus szerintem a jövőnk. Az, hogy megteremtettük a jövőnket a futballon keresztül. Nekem ez többet ér minden más materiális dolognál. Az, hogy van egy biztos stabil jövőnk, az, hogy nyilván nem kell azon aggódnunk, hogy mi lesz holnap után, hogy a futball ezt a lehetőséget megadta, ez nekem nagyon-nagyon sokat ér, de nagyon szeretünk utazni például, világot látni, különböző kultúrákat megismerni, és ezt a fajta életet, amit jelenleg élünk, ezt nagyon-nagyon élvezzük, büszkék vagyunk arra, ahová jutottunk, de próbálunk azért továbbra is 2 lábbal a földön járni, anyagi helyzettől függetlenül, sikerektől függetlenül, és a gyerekeinknek ugyanezeket a dolgokat átadni. Ha van egyáltalán szabad ideje, mit csinál? Miket olvas, miket néz moziban, színházban, vagy a streaming kínálatából? Nem sok szabad időm van. Ugye azt látni kell, hogy a foci azért elment most már abba az irányba, hogy mondjuk a pályán töltött idő egy edzésnapon az mondjuk 1,5 óra, de én 7-8 órát az edzőközpontban vagyok. A edzésre való felkészülés, edzés utáni regenerációs dolgok, taktikai elemzések, videózások, média időpontok, ezek azért kiteszik a napom nagy részét. Nagyon kevés olyan van, hogy azt mondjuk, hogy fú, ma délután nekem nincs semmi dolgom, és akkor bármilyen hobbit tudok űzni. Kipróbáltam egyébként sok mindent, golfoztam már, de nincs olyan igazi hobbim, amire azt mondom, hogy na, most ez feltölt, vagy ezt gyakran csinálom. Amit nagyon-nagyon szeretek, imádok ott lenni a gyerekek edzésén. Nekem a szüleim minden egyes meccsen ott voltak, és nagyon sokszor edzéseken ott voltak, és ez adott egyfajta támogatást a futballban, és amit mi is szeretnénk megadni a fiúknak, hogy nézzük őket, hogy érdekel minket. Dominika, nagyobb kisfiunk, most már elkezdett kapus edzésekre járni, és megkérdeztem azt a kis klubot, ahol most jelenleg járnak, hogy lehetnék-e én a kapus edzője, és hétfőnként én tartok most kapus edzést ott, pontosan ezért, mert nagyon nehéz apaként úgy tanácsokat adni, hogy ezt a gyerek tőled, mint szakmabeli elfogadja. Ezért gondoltam azt, hogy mondjuk egy más szerepbe lépek be, más gyerekekkel együtt, amikor ő ott edz, akkor ő is teljesen máshogy néz rám, úgy néz rám, mint egy edzőjére, és így szakmai alapon is elfogad tőlem esetleg kritikákat, és eddig jól működik, mert egyébként rengeteget fejlődött. A felesége hogyan tudja, vagy hogyan tudta hosszú távon elfogadni azt a kiszolgáltatottságot, amit egy profi sportoló életének ritmusa, időbeosztása és a munkájából adódó kényszerek jelentenek? Idő kellett neki is ebbe beleszokni, mert ugye ő is úgymond belecsöppent a foci világába egyik napról a másikra, és az elején
ezek nyilván újdonságok, hogy én egyik hétvégén se vagyok otthon, az, hogy nekem utaznom kell, hogy nekem nincsenek szabadnapjaim. Én nem tudom azt mondani, hogy ma beteg vagyok, vagy elfáradtam, és kiveszek 2 szabadnapot. Tehát a futball az A-tól Z-ig beosztja az én időmet, és a köré kell nekünk nyilván a mi életünket tenni. De a futball azt is meghatározza, hogy hol lakunk, és ebben is voltak azért kihívások, hiszen mi akkor ismerkedtünk meg, amikor én Liverpoolban voltam, ott 3 évet laktunk, és amikor Salzburgba kerültem, akkor befejezte az egyetemi tanulmányokat, kijött gyakornokként, és amikor én azt mondtam, hogy akkor mi megyünk Lipcsébe, és ugye az ő karrierjét ezzel valamennyire ketté törtem, és ezért volt azután az ötlet, hogy akkor tényleg vállalkozóként valamennyire függetlenül attól, hogy hol lakunk, kezdett el dolgozni. Először egy esküvőszervező céget alapított itt Magyarországon, ami nagyon jól passzolt igazából a nyári szünettel, viszont nem volt meg ugye az a napi ritmus, hogy valahova elmész, és megvan az a sikerélményed, és most már 1,5 éve egy Pilates stúdiót nyitottak Lipcsébe egy business partnerével, mert ez nekem nagyon fontos, hogy ne legyenek az ő sikerei, tehát hogy ő is érvényesüljön, és ő is sikeres legyen, nem csak anyagi szempontból, és ez abszolút így van. Most nyitják majd a második stúdiót Spanyolországban, és tök jól megy az egész, és nagyon-nagyon büszke vagyok rá, hogy ezt így megtalált, és magának felépítette. És ez a nagyon változó vagy változékony életforma az önök esetében nem tette próbára, vagy épp ellenkezőleg inkább megerősítette a családi kötelékeket? Megerősítette. Rengeteg mindenen keresztül mentünk. Azért tudni kell, hogy én azért így a futball gondjaimat elsősorban vele beszélem meg. Tehát ő mindig jól tudta, hogy én hogy érzem magam, melyik rivális szerződtetésénél, konkurencia harcban, sérülés alatt, hogy én hogy érzem magam. Nekem ez nagyon fontos, hogy mi 100%-ig megnyílunk egymásnak, és pontosan elmondjuk a problémáinkat. Éppen ezért majd, hogy nem ez a karrier, ez nem csak az én karrierem, ez a mi közös karrierünk, és szerintem ez nagyon összekovácsolt minket, mert minden nehéz helyzetben ott voltunk egymásnak, minden sikernél ott voltunk egymásnak, és ezt együtt éltük át. Nagyszívű ember hírében is áll, gyakran jótékonykodik. Milyen célokat figyelembe véve szokott jótékonykodni, és milyen rendszerességgel? Még 2018-ban döntöttünk úgy a feleségemmel, hogy minden válogatottból járó prémiumot, bónusz felajánlunk jótékony célokra. Nekem ez azért volt fontos, mert a magyar válogatottban játszani, az egy szívügyi kérdés, sose anyagi kérdés volt egy játékos, nem azért megy a válogatottba, hogy pénzt keres, hanem azért megy, hogy az országát képviselhesse, hogy a gyerekkori álmát valóra válthassa, és az ott megkeresett győzelmi prémiumokat mi mindig felajánlottuk jótékony célokra, segítettünk már koraszülött alapítványnak, egy SMA-s kisfiúnak, volt, hogy állatmenhelyeket támogattunk. Szerint egyet én kigyűjtöttem 2020-ban, amikor híre ment, hogy egy súlyos beteg kisfiúnak 700 millió forintba kerülő életmentő kezelésre gyűjtenek, önök nem kevesebb pénzzel, mint 25 millió forinttal járultuk hozzá például ezekhez a költségekhez. Vagy 2022 nyarán egy teljes balatoni tábor finanszírozott 40 hátrányos helyzetű gyerek számára a Berettyújfalui Igazgyöngy Alapítvánnyal együttműködve, sőt személyesen el is látogatott ebbe a táborba, hogy beszélgessen a gyerekekkel álmaik elérésének lehetőségeiről. Meg azt is tudom, hogy ennek a most megjelenő önéletrajzi könyvnek a bevételeiből is az önre első részt a budapesti mozgássérült gyerekeket segítő intézménynek adományozza. Szóval mi szólítja meg ilyenkor? Miért gondolja azt, hogy fontos visszaadni valamit a közösségnek, és törődni a rászorulókkal? Azért, mert mi nagyon szerencsések vagyunk. Ha körbenézek, megnézem a családomat, megnézem a környezetemet, nagyon-nagyon kiváltságos helyzetben vagyunk, nagyon szerencsések vagyunk, hogy egészségesek vagyunk, hogy ilyen életünk van, és szerintem ennél tovább kell látnia valahogy az embernek. Például a könyvvel nekem egy célom volt az, hogy alkossak valamit, amiből esetleg jobban megismerhetnek, tanulhatnak, de sosem az volt a célom, hogy ezzel pénzt keressek, és éppen ezért az első pillanattól kezdve egyértelmű volt, hogy ezt a könyvből nekem járó bevételt is szeretnénk felajánlani. Meg is látogattuk egyébként az intézményt, megismerkedtünk néhány kisgyerekkel, az intézmény vezetőjével körbevezettek minket, mert szerintem az ember, amikor ezeket a dolgokat látja, akkor megint csak a saját életének az értékelés egy teljesen más szintre kerül, és valakiknek ez nem adatik meg, és nekik segíteni szerintem olyan alapvető emberi dolog, ami nekünk az első pillanattól kezdve normális volt, és hozzátartozik az életünkhöz. Már a jövőjére térve, ha a Lipcse fiatalítani akar az ön posztján, elfogadna, hogy beálljon cserekapusnak, akár még kevesebb fizetésért is, vagy ezt presztízs rombolásként értelmezni?
Érdekes kérdés, mert egyébként nagyon aktuális az a része nyilván, hogy lejár a szerződésem ugye a szezon végén a Lipcsénél, és hogy most elkezdtük azért nagyjából így a jövőt tervezgetni, de nekem az első számú álmom, vagy kívánságom azt, én szeretnék a klubnál maradni. Van egy nagyon tehetséges fiatal kapus mögöttem, akit most már 2 éve, vagy másfél éve igazoltunk, és nyilván várja a sanszát, ugyanhogy annó én is vártam. Megpróbálom őt, ameddig lehet a kaputól távol tartani, és a lehető legjobb teljesítményekkel a csapatot segíteni. De mi a garancia arra, hogy 3 hét múlva még mindig védek, hiszen a sérülések, formahanyatlás, stb. Ebben élek igazából több mint 20 éve, és ez tisztában vagyok azzal, hogy nagyon gyorsan meg tudnak változni a dolgok. Ha már ezt említette, mennyit számítanak a múltbeli érdemek a játékosok adott pillanatban történő megítélésében? Hogyha én nem hoztam azt a teljesítményt edzésen, illetve meccsen, amit tőlem elvárnak, teljesen mindegy, hogy én 10 éve a Lipcse első számú kapusa vagyok, abban a pillanatban, hogy én nem ütném meg azt a szintet, vagy a riválisom nálam jobb lenne edzéseken vagy meccseken, megfordulna a sorrend, mert a klubnak csak pillanatbeli érdeke van az, hogy a csapata lehető legsikeresebb legyen, és a lehető legjobb játékosok játszanak. Az aktív éveket befejezve a futballvilágában a lipcsei csapatnál maradna? Nem feltétlenül Lipcsében, még ez körvonalazódhat, vagy körvonalazódni fog, hogy pontosan hol. Edzőként, de akár kapusedzőként, vagy menedzserként, vagy klubvezetőként, ez mind benne van a tarsolyban? Az edzőként az kevésbé szerintem. Én úgy gondolom, hogy az edző élete nem passzol ahhoz, ahogy én szeretném, vagy ahogy én elképzelem a mi életünket. Nagyon-nagyon kiszámíthatatlan az edzői pálya. Egy sportvezetőnek azért már inkább van stabilitás az életében, mert a stabilitás, a biztonság azért egy nagyon fontos pont nekem, hogy ezt érezem, és ezt meg is tudjam adni a körülöttem lévőknek. Ezt edzőként nagyon-nagyon nehéz, éppen ezért más pozíciók azok inkább szóba jönnek, de sosem mondtad soha, bármi előfordulhat, meglátjuk majd. Például fektetne pénzt a futballüzletbe? Venne klubot, mint néhány egykori játékos? Nem. Szerintem olyan futballklub nincs, hogy az jó befektetés legyen. Tehát a futball az igazából viszi a pénzt, nyilvánvalóan rengeteg mindent ad az embereknek, de szerintem nagyon nehéz ezt pozitív irányba dönteni. Ön például nem kapott még ajánlatot az arab ligáktól? Voltak érdeklődések, tavaly télen egyébként, volt is lehetőségem, de se az élet fázisomhoz nem passzolt az ajánlat, és nem is volt olyan az ajánlat, amire még egy másik helyzetben igent mondtam volna, tehát elég gyorsan lekerült az asztalról a szituáció. Nyilván tudja, hogy ott mekkora fizetéseket kínálnak a kapusoknak. Tudom, de egy nagy sztár még azért oda kerül nagy pénzekért, de ez a pillanat már elmúlt a karrieremben, amikor vonzó lettem volna mondjuk egy ilyen klubnak. És például azon elgondolkodott-e, hogy tudna-e vagy szeretne szerepet vállalni a magyar sportéletben? El tudja képzelni magát mondjuk, hogy részt vegyen a hazai futball megújításában, ha adottak lennének a feltételek? El tudom képzelni, mert szeretem a futballt, fontos nekem a magyar futball, de ilyen megkeresésem nem volt. Az, hogy később lesz, azt nem tudom. Biztos, hogy van rengeteg olyan dolog, amit én is átéltem, és esetleg át tudok adni, hogyha van erre igény. De hogy ez így lesz, vagy nem, azt majd a jövő eldönti. Na és végezetül, amikor majd végleg leteszi a kesztyűt és a futballcipőt, mit szeretne maga után hagyni? Egy fergeteges eredménylistát, vagy inkább egy hosszantartó példát arra vonatkozóan, hogy hogyan lehet magunkat minden körülmények között embernek megőrizni? Egy kicsit mindkettőt. Én büszke vagyok nagyon a sportsikereimre, azt, hogy honnan jutottam el, hova, milyen eredményeket értem el, milyen utam volt, és igazából erről is szól valamennyire ugye a könyv, erről az útról, ezekről a nehézségekről, a csalódásokról, azokról a pillanatokról, amikor lehet, hogy már nem sokan hittek bennem, és hogy én hogy verekedtem ezen át magamat, de ugyanúgy szól rólam, mint emberről, mely értékeket képviselek, miket közvetítek a világ felé, miket hoztam otthonról, miket tartok fontosnak, hogy élem az életemet, és hogy az emberek ne csak a sport sikereim miatt lássanak engem példaképnek, lássanak esetleg ugyanazért példaképnek, amilyen ember vagyok. A kettő nekem összetartozik, és mindkettőre ugyanolyan büszke vagyok. Hát köszönöm szépen, hogy ilyen hosszan a rendelkezésünkre állt, és az külön örömömre szolgált, meg kell mondjam, hogy éppen olyanak láttam ma itt önt, mint amilyennek elképzeltem. Köszönöm szépen. Köszönöm a lehetőséget.
Podcastünk vendége Gulácsi Péter, a magyar labdarúgó válogatott korábbi játékosa, a német RB Leipzig kapusa volt, akinek a napokban jelent meg önéletrajzi könyve Csendben a csúcsra címmel. Ha úgy érzi, hogy ez a beszélgetés önnek is adott valamit, kérjük támogassa munkánkat, ezt megteheti a videó alatt található köszönet gombra kattintva egyet, vagy a donebli.hu oldalon, ahol kell mondanom, a Friderikus Podcast keresésével talál ránk. Emellett elérhetők vagyunk a patreon.com felületén is, illetve itt a videó alatti tartalmi leírásban szereplő további támogatási lehetőségeken keresztül. Hálásan köszönjük mindazoknak, akik ilyen módon is elismerik munkavégzésünket. De természetesen már annak is nagyon örülünk, ha feliratkoznak a Friderikus Podcast csatornára itt a YouTube-on, ehhez elég a képernyő alatt a bal oldalon található feliratkozás gombra kattintani egyet, így értesítést is kapnak például, amikor új tartalom kerül fel csatornánkra. Ugyanez a feliratkozás elérhető a Facebook oldalunkon is, ott a Friderikus Podcast oldal fejléce alatt kicsit jobbra találják a követem gombot. Akár itt, akár ott csatlakoznak hozzánk, vagy lájkolnak bennünket, esetleg ajánlják ismerőseiknek, például ezt a beszélgetést, vagy akár a csatornánkat, köszönjük szépen. Most következnek támogatóink rövid üzenetei, de utána még 1 percig számítok a figyelmükre. OTP Travel, mert biztosan utazik. A valódi értékeket személyesen kell továbbadnunk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Az egyedilag berendezési ötletek otthona a kare24.hu. Új beszélgetéssel, tehát 1 hét múlva, jövő csütörtök este 8 órakor jelentkezünk. Addig is, ha szívesen néznének, vagy hallgatnának bennünket, egyrészt YouTube oldalunk legfelső sorában már a maival együtt 130 podcast ott sorakozik, amelyeket csatornán 2021-es indulása óta tettünk közé. A YouTube oldalunk 3. vagy 4. sorában pedig nem kevesebb, mint 371 archív anyag várja önöket, amelyeket egykori televíziós munkáimból válogattunk ide. Ezek között megtalálhatók szórakoztató műsorok, showrészletek, lélekemelő, bensőséges emberi történetek az Én mozim filmjei között, aztán tudományos beszélgetések, valamint számos közéleti interjú, korszakokat jelző politikai szereplőkkel, vagy éppen, hogy mondjak egy konkrét példát, Martin Bormannnal, Hitler egykori keresztfiával, és még jó hosszan tudnám sorolni az archívanyagokat. Érdemes tehát visszanézni ezeket is, hát ha sok újdonságot találnak a 10-20-30 éves felvételek között. És akkor itt leszünk a jövő csütörtökön is, este 8-kor.